Szevasztok, én Bryson vagyok, és ebben a videóban meg fogunk nézni 5 ijesztő videót, amitől elvileg nem fogunk tudni aludni. Nézzük meg! Marky Films töltötte fel, de megnézzük. 2025. november 14-én egy kis család kibérelt néhány napra egy Airbnb szállást, és nem gondolták, hogy valami ijesztővel fognak találkozni. Előre foglaltak helyet egy közelgő esküvő miatt, ami a mellettük lévő városban volt. Este kutyasétáltatásból visszajöttek, és ez történt. We were just out walking my dog, and when we came in, we heard Jesus Christ. Lényegében minden mozog. Valahogy a kutyapórháza hirtelen felrántódik, mielőtt a kutyára tekeredne. Látszik, hogy a lépcsőnél nem áll senki, aki ezt tette volna. Elküldte név szerint Sydney, az Airbnb szálloda tulajdonosának, és meg voltak rémülve mind a ketten, de nem ez volt az egyetlen videó, amit küldött. Az igazán ijesztő még csak most jött. So I think I figured out why my dog just is always hanging out right here. So I just found a door back here. So I don't think that it's what's on the Szóval lényegében új lakó, és nem tudta, hogy van egy ajtó a lépcső alatt. Valamint egy kisebb fajta tér. stairs. I tried to check, but the door is locked. Obviously, it's an Airbnb, so they lock a lot of the doors up. Yeah, I don't. Érdekes, mert a kutya sem ment feljebb, csak a lépcső alján volt és nézte a padlót, mivel az a valami lent van. Úgy tűnik érzékel valamit a pincében lent, de kérdés az, hogy mit. Sydney és a húga odament az ajtóhoz és próbáltak kideríteni, mi történik pontosan. So this is the switch. You guys can see the light is on right there. I wonder if Just imagine there's something right behind the door. oh my god. Bár az ajtó túloldalán nem volt senki, mégis megmozdult a kilincs. Ezután Sydney felveszi a kapcsolatot az Airbnb tulajdonosával, hogy mások is bérlik-e ezt a helyet. És nem bérelte senki, csak ők. Aztán újra oda mentek, hogy megnézzék, de ez csak rontott a helyzeten. Elvonatkozva az a kis pince. Harmadjára fogok megijedni.
Azt ne így baszod. Hoppá. A semmiből a telefon berántódik, és teljesen lecsúszik a pince aljáig, majd amikor leér a telefon, többször is megmozdul magától. Bárki is volt odalent, látszólag nem örült a látogatásnak. Nem tudjuk meg. A következő videóban egy anyuka osztott meg egy videót, mert észrevett valamit, ami nagyon megijesztette. Adriana biztonsági kameráját nézi, miközben észrevesz valamit a nappaliában. Fontos megjegyezni, hogy Adrián már régebben is tapasztalt furcsa dolgokat a házában, viszont azokat nem dokumentálta. Sokszor a játékok is magától bekapcsoltak, nyilván erre lehetne azt mondani, hogy elektronikai hiba, de a furcsa ebben az, hogy ez nap mint nap történik, hogy egymás után kapcsolnak be. Adrián lányának van egy képzeletbeli barátja, akivel sokat beszél és azt mondja, hogy nagyon magas, na most ez tart részben, ugyanis van erről egy felvétel is. Azért volt megrémülve, mert amikor megjelentek ezek az esetek, a lánya folyton a képzeletbeli barátjáról beszélt, és olyan helyen bukkant fel, amikről a lánya mesélt. Adrián ettől nagyon megijedt, de amikor rögzítették a videót, az csak rontott a helyzeten. Úgy tűnik, mintha valaki vagy valami kukucskálna a babajáróka mögül. Szerencsére a gyerek ebben a pillanatban nem volt bent, de furcsa módon nem ült benne a baba, mégis maga az alak úgy néz ki, mint egy kisgyerek. Lehet csak egy pareidóliáról van szó, mert elég rossz a minőség, de nyilvánvalóan van ott valaki. Mellesleg valami leesett a polcról random. És a hátborzongató ebben az, hogy a gyereke körül, illetve a játékai körül bóklászik mindig ez a feltehetőleg szellem. Ayla lánya az elmúlt hetekben éjszakai rémületektől szenvedett, ami az orvosa szerint egy gyakori fázis, amelyet a vele legtöbb egykorú gyerek átél. Ám Ayla egyik éjszaka arra kell, hogy a lánya az ágyában fekszik és minden eddiginél jobban sír. Ezért Ayla azonnal felvette az egészet, hogy megmutassa a gyerek orvosának, de valami egészen más történt, mint amire számítottak. I'm scared. Scared? Are we scared, baby? Good girl. It's okay. There's the vent right there, baby. See? The vent pushes the door. You're fine, okay? Are you a big girl? You're scared, just remember. Baby Lenny's here, Mommy's here. We're all gonna be together in the same house. It's gonna be okay. Let's go to bed. What's wrong, Cora? What are you afraid of? You're scaring me, honey. I don't see anything. A kurva anyád. Ayla épp amikor meglátja, hogy a redőnyöket nézi, arra fordítja a kamerát, és ez történt. A redőnyök hirtelen bezárultak, de nem csak néhány, hanem az összes egyszerre. Az éjszakát Ayla szobájában töltik, majd másnap reggel megmutatja, hogy milyen nehezen záródnak a redőnyök, és mindegyiket csak egyesével lehet lezárni. Itt épp arról beszél, hogy a légkondi este nem volt bekapcsolva, mert eléggé hangos, és egyébként nem tudná megmozdítani az ajtót. De akkor mégis ki lehetett ott, aki ezeket csinálja? Írjátok meg kommentbe, ha nektek van valami tippetek. Ez érdekessé válni. Nem? Ez a felvétel egy családi otthonban játszódik, ahol egy Courtney nevű anya videót készít egy nappaliban elhelyezett autóülésről. A kislányáé az ülés, ám most épp nincs használatban, de akkor ez történt. Megint a kutya.
még a család kutyája is morog és ugatja, mintha valami veszélyes dolgot érzékelne. De egyértelműen nincs ott senki. Megosztott egy korábbi videót is. Elmondása szerint volt már több ilyen para dolog, de ez rémítette meg teljesen. Miközben ruhát hajtogat és a kedvenc podcastjét hallgatja, ez történik. It looked exactly like my vision. And immediately in my heart, like I cannot explain the feeling in my heart. Like it just felt warm and I'm like, this is it. Like this is my vision. And you guys are like, wow, this sounds like such an amazing story. God is good, God is great, He is all the time. But there's more to it. And this is Kíváncsi lennék. Nem tudom, de tényleg kíváncsi lennék. Kutyák hogyan látják meg, ez az, de hát az ember nem lát semmit, baszki. just wow. Looking back, I'm like, God really, He just loves us so much. But so I secured that wedding venue. It's great. Everything's good to go. I signed the papers. I called Very Barry. much. He was like in the thick of the PA school at this time, and so he couldn't tour with me at a test that day. Kizavarja a This is kutyát. my vision. And so fast forward to the wedding day. Fast forward to the wedding week. The wedding, it says it's going to pour down, storm down that whole week. Not only that, it's going to be hot. Mint valami horrorfilmben. A kutya elkezd morogni egy üres helyre, ezután lassan és óvatosan sétál, mintha félne valamitől. Majd kisétál és ez történik. Egy cumis üveg leesik Courtney mellett, és ösztönösen megijed és kirohan a babájával a szobából. Sajnos nincs sok információ erről a videóról, de valami nagyon nincs ott rendben. Ez vettük észre. Szerelvényben vették fel, ahol kevés ember utazott, név szerint Mark, miközben késő esti járattal utazott vissza. De meglátott valamit, amitől teljesen kirázta a hideg. Elkaptam valamit, ami nem volt normális, és libabőrös lettem. 2023-ban vette fel ezt a videót, amikor Mark aznap tért vissza egy koncertjéről, mert ugye egy énekes, viszont a csatornáján semmi nincs, ami paranormális vagy ehhez hasonló lenne. Viszont 2023. szeptember 2-án Mark Bécsbe utazott barátaival, mivel fellépése volt, és ezt vette fel. Nő. Csaj. És őt figyel. Az összes utas közül ez az egy volt a legfurább. Egyedül ül, és meglehetősen merevnek tűnik, aki teljesen feketébe van öltözve. Nem mozdul, és semmilyen kifejezés nem tesz, olyan, mintha egy életlen test lenne. Olyan, mint egy fekete temetési ruhába öltözött valódi személy lenne. Ez így egészében is elég, hogy megrimítsen bárkit is az éjszaka közepén. Ami még igazán ijesztővé teszi, hogy Mark egyik barátja elmondta, hogy amikor megmutatta ezt a videót a fekete ruhás hölgyel, hogy nem láttak senkit ott ülni abban az időben. Így teljesen üres volt. Akkor mégis mit rögzített pontosan Mark? Ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel a folytatásért. Én Bryson voltam. Szevasztok!